Miko. Miféle zsűri leszünk? Addig malhatok, amíg gyulásik, de én nem veszem le a kezeimet a füleimről, amíg nem lesz csend és nem beszél csak én. Bruckner Siegfried azt mondja, hogy tud legjobban poézit írni, és mindenkinek szebbet ír, szóval búcsakodik. Még egy bütyködünk. Hadd mondja el, mit akar. Arra gondoltunk, hogy konkurzát csinálunk. Mindenki ír egy poézit, és te is Máminti megmondjátok jól legjobb. Ügyes, az én poézem lesz a legsebb. Jól van, akkor lássuk. Ki akar konkurzban lenni? Én! Mindenki akar. Zsörneti Klójus, Dumdudum, Arama, Bruckner Siegfried és Vacska Mati. Mindenki elvett egy hertiket és egy plumot és alkatnak írni. Nagy csend, úgyis csak a plumot mozgassa kulsudat. Lágosnak Zsörneti Klójus végzett felett és el is küzdött. A Mölkár Mika Makával fátvágni mentük az erdőre, de olyan szerencsétlenül dőlt a fa, ha Dumdudum alaszorult. Ez nem poéza. Hát bizony nem, az kedves Lajos, az nem poéza. Mint a rendekült egymás alatt éltam szipecskén, mindenre nagy bütűvel van mákázva, akkor mit nem poéza? Mit nem poéza? Hajam, mit és nem poéza? Csak? Miért küldjükenken a szobában lakik itt benn? Állj meg, az nem te írtad. Aki írte, hanem én. Közördög írte, hanem én. Nézd meg a hürtüket. Nem ez a én üresem. Jó, a te írásod, azt a poézit rig megírta Petőfi Sándor. És mi úgy jegyeztünk, hogy jól emlékszem, hogy mindenki saját poézit ír, és azt mondja el. Úgy van! Ki ez a Petőfi Sándor? Soha nem hallottam rivalót. Tegyen magad, de a poéziát tudása is do. Haj dobre, mondjál egy poéziát, amit te írtál. Jól van, akkor nem ezt anyamtüket mondod. Tudod így, mert csak hallgassatok. Egyébként tüke nélkül itt benn lakik a szobában. Ha rim is kell. Úgy az mondjad, de más kipán is rimos sincs. Jól van, akkor nem ezt mondom. Apám tüka írte Bruckner Siegfried. Mi tüke nélkül itt benn lakik a szobában kell. Nem lehet poézi mondani. Gyere nem! Jobb is lenne, ha elvégzett, mert nem lehet itt csolni. Jöhet most valaki. Legszebb alatt az anakonda, de nem tudja az amokonda. Ha redelnek amokonda, szitiporna az anakonda. Való, Brej, mi az fél poézia? Ha így az mondod volna, hogy legszebb állat is ánaménes, de nem tudja is ánaménes. Ha retelelnek ánaménes, szetiporna is ánaménes. Mindenki tapson, tetszélnek, hogy Arama, hogy günnyeladdik. Hogy ezt mondahunk volna, hogy legszebb alatt az anacsurda, de nem tudja ezt amacsurda, ha retelik amacsurda, szitiporna az anacsurda. Ugyanaz, mint az anakonda, azaz semmi. Az anakonda igenis egy alatt egy animal. Ki ismeri az anakondát? Senki! Az nem igazságos nevezetek, mag a dicționarban és ha ott nincsen, akkor nevezetek mag a lexiconul de științe naturii, ha ott nincsen, akkor fajsatak scriptuzzipanul. Kinek van lexikonia? Senkinek! Az ne legyen baj, hogy nincs senkinek. Csiripi legyen itt egy csiripa princs kis lexikon fruncs. Ott is terment a lexikon, a lábú elait is mindenkinek esett. Olvastak, kérdeztek, volna az anakonda. Hanyadik betű az abecedárból az Hatodról volt élet. Így van, az 59.
neked ez legszebb állat? Mit lehet tenni? Van anakonda nevű állat alkot fogadni a poézit. Ki mond mit poézit? Jöhet a másik. Ha elpusztul otulok, szorvalbál lesz otulok, de ha én elpusztulok, belőlem lesz tulok. Hát az biztos, hogy te vagy a legnagyobb tülök, azok ökör. Mikor elpusztalak a rögit. Csend legyen! Kinek a rendében, hogy mondja a poézit? Én egy kicsika poézét írtam. Halljuk a poézit! Szerda oblokából csütörtökül és ardi csütörtökül. Mit csináltak ardőt? Mert csütörtök, ha péntek, akkor péntekül ordítanak. Más nyilván te nem tud? Nem tud, az indul csütörtök. Alig, halljuk aromot. Bolomboki bogofon, bolomboki bigofon. Jól, nem jó, az nem igaz, hogy egy süt sem írtek balul. Azt mondod, hogy magyarul őre poézit. Nem haténtatul. Szemedvilág hatento is magyarul volt. Akkor én megeszem a füleimet. Hogy mondja el az ágisát? Bolomboki bogofon, bolomboko bigofon, bolomboko bogifon, bolomboko bogofin, bolomboko bogofon, bolomboko bogofon, bolombiko bugofon. Az semmit, így egy tudok is túl poézá írni, ha ez poézá várem. Igenis poéza. Sohoz hiszed, hogy innen külön poézit írni, akkor bizony is beírt egyet. Lasem kell írján fájból és elmondom. Kumirelő kütyvel, komirelő kütyül, komoroli ketyel, kumiroli kityil, kumirolő kotyel, kumiroli kotyül. Jaj, annak semmi eretlen nincs. Igaz, hogy kimerül kutyol, kimerülhet egy lántornobátere a bodedál finiszt, de nem kutyol, az a kucskó. Lehet, hogy elforod, mert nem forod a kucskuska. Lehet tudja balul, a kutya is kimerül. Jól van, de én tereltem ki, hogy kell írni egy poézit, mégis én invertáltam. Így az való. Invencenek erasol jodă poezinak. Legyen csend, halljuk az utolsó poézit. Nem jó, agar, én ezt mondom, hogy prompapom, prompapom, prompapom. No, csak azért örgész, már nem tudod, mit mondottál gyümdötöm a poéziból. Na akkor mondd meg, te mit mondod? Az, hogy mindenki nagyon szeret. Még engemet is. Hogyne, téged nem szerint mondod. Jan, dundudum, adjuk neki az első prémiót. Adjuk neki az első prémiót. Te nyertél. Annál túl a barcaszbaba használni luvaluk. Dum-dum elindult az erdő felé, és neki a győztes versenyt. Vízen egy malom, lividalidam ballongori hegyen, túl a vízen egy malom,
szépen. Köszönjük a tanítónéninek is, meg ő írta át. Felállni.